Ez a pályázat egy óriási lendületet adott a mi alapítványunknak, tehát egy akkora tőkeinjekciót, ami emberi ésszel talán felfoghatatlan. Óriási felelősséget rakott ránk, és utakat nyitott. Több száz család jön hétről hétre el a 3 tanácsadóházunkba. Valakivel csak egy pillanatra találkozunk, csak egy krízis helyzetet kell hirtelen megoldanunk, csak meg kell fognunk a kezét, és el tud indulni az úton, és lehet, hogy 10 év múlva fogunk legközelebb találkozni. Van olyan, aki hazajön ide, és úgy érzi, hogy itt van az a mankó, amitől ő holnap után és jövő héten fel tud kelni, és újra tudja kezdeni a napot. Van olyan koraszülő anya és apa, aki egy életre kap feladatot. Ők minden nap belehalnak ebbe, de tudják, hogy minden nap fel kell kelniük, és valahonnan erőt kell meríteniük. Egy egészséges társadalmat úgy tudunk építeni, ha van egy egészséges anyánk, egy egészséges apánk, és egy egészséges gyermekünk. Ez nem csak fizikálisan, hanem mentálisan, pszichésen. Egy egészséges családból lehet egészséges társadalom, és mi ebben hiszünk. Ez egy olyan projekt, amiben azt terveztük meg, hogy a koraszülő családok valamiféle olyan támogatást kapjanak, amit mi most úgy látjuk, hogy hiányzik. A rendszerekben a gyermek az nagyon jó fejlesztést, nagyon jó gyógyítást kap, és nyilván a legelején ezen van a hangsúly. Mindenki a gyerekre fókuszál, és hogy a szülővel így nem nagyon szeretne senki se törődni. Nem szeretne, hanem hogy nincs erre elég kapacitása, se időbe, se szakember ellátottság szempontjából, és innen jött az ötlet, hogy milyen jó lehetne, hogyha mindenütt legalább sorstárs támogatók lennének, akik már egy kicsit előrébb tartanak ezen az úton, és ha ez elkezdődne már akkor, amikor egy várandóságnál kimondják azt, hogy ő fokozott gondozást igénylő, vagy veszélyeztetett várandós, ha ott megismerkedhetne mentorokkal, és utána, ha ebből a várandóságból mégis egy koraszülés lesz, akkor ez a mentor tovább tudná kísérni őt a szülészeti intézménybe, a szülészeti intézményből a gyerekgyógyászati intézménybe, az újszülött intenzívre, és amikor azt elhagyják, akkor tovább tudja kísérni őt az otthonába. Tehát, hogy valamiféle olyan sorstársi támogatás, aminek van egy nagyon szép íve, és benne van az a tapasztalati tudás, amivel rendelkezik az a sorstárs segítő, aki a másik oldalon van most, de hogy valamikor ő is megélte ugyanezt a helyzetet. Maga a koraszülés az egy olyan esemény a családok életében, ahol az egyik legfontosabb jellemző lesz a szétválasztottság. Az édesanyja az inkubátor mellett van, a gyerek az inkubátor falának a túloldalán van, édesapa próbál helyt találni a külvilág felé, mindez általában egy hosszantartó, rendkívül bizonytalan érzést okozó élmény. Sok esetben jól végződik, vannak nehezebb történetek is, de hogy ott marad a család életében. És hogy erre egyfajta válasz lehet az, és ez egy nagyon fontos válasz, hogy vannak más olyan emberek, akik értik, hogy én miről beszélek. És hogy ettől már meg lehet nyugodni, hogy nem vagyok egyedül a problémámmal. Talán, hogyha ő túl van rajta, ő már tud mosolyogni, ő már kicsit könnyedebben kezeli, akkor én is. Ez a nagyon korai, szenzitív időszak fontos a biztonságos kötődés kialakulása szempontjából, és hogyha ilyenkor az édesanyák picit magukat háttérbe szorítják, akkor ez nehezebben vagy késleltetebbben tud kialakulni. Félnek a szülői szerepeknek a megélésétől, attól, hogy hogyan tudok közel kerülni a babámhoz, hiszen nagyon bizonytalan még ez az időszak. És pont ebben az időszakban van leginkább arra szükség, hogy ők is azt tudják megélni, hogy ők az édesanyja és az édesapja ennek a kisbabának, és hogy abban tudjuk őket segíteni, hogy lelkileg is ez a találkozás úgy igazán meg tudjon történni a sok-sok aggodalom, félelem, bizonytalanság közepette is. Azt éreztük, hogy az nagyon fontos, hogy sorstársakat képezzünk, és azt láttuk a legjobb irányvonalnak, ha kitalálunk egy olyan módszertant erre, aminek nagy része 20 óra az arról szól, hogy ezt a koraszülés élményt, traumát
fel tudják a szülők dolgozni, és utána 10 órában pedig egy laikus segítőképzés fog zajlani. És a kiképzett mentorok közül aztán vannak olyanok, akiket valamiért azt érezzük, hogy vagy annyira aktívak, vagy valami olyan területet képviselnek a gyermekük betegsége miatt, vagy pedig az egyébként a saját szakmájuk miatt is, hogy őket jó lenne kiemelni, ők lesznek a szupermentorok, ez még egy 10 órás képzés, tehát ez már összesen egy 40 órás belső képzés. Ők sokkal közelebb vannak a professzionalitáshoz, mert hogy egy olyan terepen vannak, ahol viszonylag egy zártabb populációval dolgoznak. Dolgoznak így szülészeti klinikán mentoraink, dolgoznak így gyerekgyógyászati ellátásban, koraszülött utógondozásban, anyaszálláson keresnek meg családokat, a mentorházainkban a babás-mamás programokra kapcsolódnak be. Aztán itt a házban vannak a képzett szakembereink, pszichológusok, mentálhigiénész szakember, perinatális szaktanácsadó, aki pedig kimondottan a szülő támogatásáért, már abszolút professzionális szakmai keretek között van itt a házban, családterapeuta, családkonzulens, laktációs szaktanácsadó. Egyöntetően pozitívak a visszajelzések. Van egy ilyen nagyon szoros és azt gondolom nagyon jó hangulatú együttműködés szakemberek között, meg az itt megjelenő koraszülésben érintettek között. Általában úgy megy, hogy megkapunk egy nevet, megmutatják az édesanyját, hogy vele kellene egy picit foglalkozni, oda megyünk, bemutatkozunk, és elmondjuk, hogy itt semmilyen kötelezettsége nincs az édesanyjának, akit megszólítunk, de ha van kedve vagy igénye arra, hogy egy picit kinyíljon nekünk, akkor mi ott vagyunk és szívesen meghallgatjuk. Itt nem hibázott senki, nincsen senkiben egy előítélet, hogy na ő biztos olyat tett, ami miatt neki hamarabb született a gyermeke. Itt egy elfogadás van, hogy sajnos ez történt, megtörtént, igyekezzünk ezen nem túllépni, hanem helyre tenni, hogy építkezni tudjon az a szülő. Hogyha ebből az állapotból ki tudjuk hozni csak avval, hogy esetleg meghallgatjuk és néhány jó mondattal szolgálunk, akkor az előre lendítheti a történetüket. Nekünk volt egy kislányunk, aki nagyon hosszú éveken keresztül várt kislányként szeretett volna megérkezni, de ő sajnos a 38. héten a pocakomban meghalt 2009-ben. És pár hónappal később megfogant a kisfiam, aki naptári napra 1 évvel később a koraszülött intenzív osztályról hoztuk haza, mint ahogy megállapították előtte valójában, hogy a kislányunk meghalt. Így a kisfiunk egy késői koraszülöttnek számít, hiszen ő a 36. héten született, de egy fertőzés miatt ő átkerült a koraszülött intenzív osztályra, ahol az ő harca az inkubátorban történt, őt be volt intubálva, lélegeztetni kellett, és amikor mi 2014. februárjában kapcsolatba kerültünk ezzel az alapítvánnyal, akkor bontakoztattuk ki a történetekből, hogy nem vagyunk egyedül a világban, tehát együtt kell, hogy formálódjunk, és ez egy nagyon jó kis mag volt, ami el lett bennünk vetve. Nagyon sok egészségügyi dolgozót érzékenyítettünk, és nem csak egészségügyi dolgozót, hanem felsőoktatásban nappali tagozaton tanuló hallgatókat, orvostanhallgatókat, gyógypedagógus hallgatókat, védőnő hallgatókat, ápoló hallgatókat, szociális munkás hallgatókat. A mentorházaink Szegeden, Gyulán és Kecskeméten vannak. Ezekben a városokban van 3-as szintű pizzellátás, és azt gondoltuk, hogy ha mi is a házakat oda lokalizáljuk, akkor így sokkal közelebb leszünk a szülőkhöz, könnyebben vagyunk elérhetőek. A Dél-Alföldön minden egészségügyi intézményben ott vagyunk, ott vannak a mentoraink, a sorstárs segítő, laikus segítőink és a szupermentorjaink, és azért vannak, hogy ne legyél egyedül. Hogy amikor belekerülsz ebbe a helyzetbe, akkor elhidd, hogy van élet akkor a szülött osztály után, és ezt túl lehet élni.